Sziasztok! Köszöntelek benneteket a Minecraftban. Ez egy olyan játék, ahol saját magadnak tudsz építeni mindent, persze itt is lehet. Tehát van olyan világ, ahol lehet csalni, meg minden. Ezt most el fogom magyarázni. Tehát, ide rámegyek, hogy új világ létrehozása. Itt ide van írva, hogy túlélő mód, hardcore mód, és kreatív, túlélő. Hát ez a hardcore mód, ez nehezebb, mert itt alig van fa, és nehezebb mindent meg kell csinálnod, ugyanúgy, mint a túlélő módban, de tehát nehezebb. Következő kreatív. Itt mindent meg tudsz csinálni, itt mindennek megvannak a blokkok, fegyverek, akkor tehát minden, amit meg tudsz csinálni. Túlélő, itt magadnak kell megcsinálni mindent, össze kell építeni, és hát itt kell csinálni minden fegyvereket, ilyen cuccokat csinálsz magadnak, az a lényeg, hogy túléled a napokat. Na most legyen mondjuk a neve YouTube, és létrehozzuk rájuk ezt a világot. Már is itt van. Na, nézzük csak, nézzünk körül. Egyébként itt ez a világ, ez pont jó dobott ide. Tehát az a lényeg, hogy túlélünk napokat. Először is mindig fát kell gyűjteni. Akárhol vagytok, mindig fát kell gyűjteni. Kezdésnek egy olyan 16, majd később még jól lehet, meg ha akárhol, találtok fenet, azt muszáj találni, mert úgy tudtok világítani a házban, mert különben sötét lesz. Itt most, amit látjátok, tele van fával. Én azt ajánlom mindig, hogy tengerpart közelében csináljátok a házatokat, mert ott mindig megtaláljátok, mert ha valahol az erdőben csináljátok meg, akkor gyakran van úgy, hogy nem tudjátok, hova kell menni. Ugye ebben a világban nem lehet repülni, csak a kreatív módban, ahol magadnak építesz, amit akarsz, megvan az összes cucc. Tehát mindig víz közelébe kell csinálni. Ó, itt pont van is egy víz, de nem ide fogom csinálni. Keresek még pár. Találok is. Egyébként szerintem a fabunker is jó. Az se rossz. Hoppá. Most testem. Jó, és most valahogy kikászkálódunk innen gyorsan. Van 12 fánk. És most valami vízközelbe kéne menni, hogy ne veszünk el. Amint látjátok, tele van fával, szóval gyűjtésre nincs panasz.
Ha elfogy a fám, akkor kinyújtsuk a vízet. Na, végül már egy víz. Hoppá! Ilyenkor, ha valahol magasról estek le, akkor mindig ezt csináljam. Ajánlom mindenkinek ezt a Minecraftot, a két játék. Na. Na, itt jó is lesz talán. Nem is. Ott is van víz. Ott a víz. Ó, de remek. Találtunk vizet. Na. Itt jó is lesz. Kint. Így. Jó, most csinálni egyet. Egyébként majd a következő részben fogom mutatni, hogy itt hogyan lehet csinálni. De itt is csinálok pár fixot. Először is craftingoljunk. Mivel erre a fára lesz szükség, ezért csinálunk ilyen crafting padot. És akkor ezt a crafting padot is fogjuk rakni. Ez arra jó, hogy itt tudunk csinálni mindenfélét. Ott nem én csináltam, hogy elnézést. Először sticket, aztán egy-két ilyen kis palcika. Egy csákányt. Érdemes többet csinálni, de nekem most elég ez egy. Itt a homoknál itt még érdemesebb, ezt visszatírásra. Jó. Jó, és most a crafting padot beteszem oda, akkor itt nem fog minket zavarni. Jó, csináljunk egy ajtót. Ajtót ezt kell csinálni, hogy így berakjátok, és betesztek. Lehet kettős ajtót csinálni. Ide teszek egyet. Én is kettős ajtót csinálok. Így. Kiássuk ide, hogy sok idő fölmenni. Ilyen is csinálni kell. Így. Itt látjuk, vonatosan le fog nyugodni a nap. Körülbelül, hát, a napállás szerint. Ott körülbelül most van dél. Igen, ott kell meg valahol, akkor kötjünk be, kötjünk valahol. Hát most ez a kis viskó most megvéd addig a moboktól. Első éjszakán jó lesz. Tehát kéne keresni Ádám, gyere jönni! keresgetni kellene, de én most nem fogok itt. Mindjárt kérdezett is.
kéne találni egy kis szenet, de sajnos sehol sem találom. Attól már úgy, hogy elvesztettem a kis házikómat, elfelejtettem már kell lenni, de mostantól már megjegyzem. Körülbelül arra van. Mindig meg szoktam nézni napot, nagyjából ugye arra van. Igen. Visszahúzunk most. Ott van kis fa, van a fa, de most nem foglalkozunk velük. Kéne még egy kis fát vágni. Kértek, ez nem fog elvásni. Ausztráliában. Ausztria meg Ausztrália. Éppen fogunk itt is szoktam csinálni. Most ahhoz nincsen kedvem se olyan sok anyagom ahhoz. Tehát én most nem fogok csinálni. Na, merre van az én küldőkünk. Nagyjából itt van valahol. Igen, itt van. Most hol van? Nagyon jó, mert valahol itt kell lennie. Hát ez nagyon jó. Arra úsztam, és akkor itt kell lennie. Ah, itt van. Itt van, itt lesz. Ezért is lesz híznél. Emlékszem. Itt van, megtaláltam. Így. Itt van, na, esteledik. Úgyhogy én is elköszönök tőletek. A második részt majd megcsinálom. Kommentáljatok. A következő részben megmutatom, hogy miket tudtok craftolni. Hát, bemenjétek a házamba, és itt átlételjük az éjszakát.